Üdvözlöm Önöket, Kapitány Gergely vagyok, ez a Célpont. Vasalbert emlékművét száműzték, de az orosz katonasír felújítására több százezret költöttek Tiszaföldváron. Az utakat a szocialista önkormányzat élelmes ötlet alapján a lakosok önkéntes hozzájárulásából újítanák fel. Az alföldi kisváros szocialistái azonban nem szeretik a kényes kérdéseket. Célpontban azokról, akik tilosban járnak. Ez egyike annak a több mint 100 tiszaföldvári utcának, amely szeptembertől májusig járhatatlan. Gyakran még a kukás autó is elakad. Személyautóval kísérletezni sem érdemes. Errefelé még a mentősök is gyalog közlekednek. Tiszazugi kisváros kis királyokkal, ez Tiszaföldvár. A 12 000-es település szocialista vezetése olykor a lakosság megfélemlítésével, jobb esetben félretájékoztatásával éri el célját. A kisvárosban nem a beszedett súlyadókból vagy egyéb közterhekből építenek szilárd burkolatú utakat, hanem a helyi lakosokra kirólt befizetésekből. Nem írtam alá. Ezért kaptam én olyan fenyegetést, hogy amennyiben nem írom alá, úgyis hiába nem írom alá, különben itt lakik, aki mondta, rá fogják terhelni a házamra. Szó szerint ezt mondták. Az önkormányzat első lépésként aláírás gyűjtött azoktól, akik Földes utcában laknak. Az emberek nagy része nem ellenkezett, hiszen senki nem szeret földúton hazavergődni. A papírt azonban kevesen olvasták végig, abban ugyanis az aláírókat terhelő pénzbefizetési kötelezettség is szerepelt. Amikor hetek múlva a szerződéssel keresték meg őket, sokan elálltak a dokumentum aláírásától. Semmi szerződés nem volt. Nem? Önök nem tudnak róla? Csak kiküldték a csekköt, fizessék. 1000 forintot minden hónapon. Már még öregek tívunk, hogy na. Ránk terhelik azt, akkor ezek is tudjuk is elviszik. A szerződés arról is rendelkezik, hogy a hátralékos elmaradt befizetés esetén az önkormányzat bírósági végrehajtással érvényesítheti a követelését. A szerződést is csináltunk úgy, hogy minden hónapban 1000 forintot kell fizetni. És kötelező volt ebbe beszállni? Kötelező, mert hatóságilag akkor behajtják, úgyhogy nem fizeti be. A politikusok a helyi újságban ütköztették véleményüket, aminek szintén bírósági eljárás lett a vége. A belháború ezzel a cikkel kezdődött, amelyben a szocialista alpolgármester a 65 út felújítását és a 138 000 négyzetméternyi aszfaltút megépítését tartalmazó projektet méltatta. A helyi Fidesz elnöke magánemberként olvasói levélben válaszolt. Ebben azt kifogásolta, hogy a tervek kivitelezésére egyetlen fillérje sincs az önkormányzatnak, ezért több 100 milliós hitelt kíván felvenni, hosszú évekre eladósítva a várost. Az alpolgármester még az újságban válaszolt az ellenzéki politikus állításaira, Barca Gábornak azonban erre már nem volt módja. Az alpolgármester becsületének megsértése ürügyén viszont válaszáért már a bíróságon kellett felelnie. Természetesen a helyi szocialista vezetés véleményére is kíváncsiak voltunk, ők is ránk. Hírtévét. Valami kihívás? Vagy csak úgy? Csak úgy. Hát? Ki telefonált erre? Tehát az urak leszóltak a helyi közterületfelügyelőnek, nézzen utána, miben sántikálunk. Danyi István alpolgármester nem nyilatkozott. Nem aktuális, mert polgármesterünk úgy van távol, hogy bármelyik pillanatban, bármelyik percben megjöhet, és ő nem adott felhatalmazást nekem eltávozását megelőzően arra, hogy bármiféle témában én nyilatkozzak.
A térség szocialista országgyűlési képviselőjének már a 2002-es választási ígéretei között is szerepelt a város úthálózatának rendbetétele, akárcsak az idén. Most van egy útprogram, aminek a lévén el fog készülni a város útjainak körülbelül 20%-a. Farkas Imre azzal indokolta az útfejlesztések elfelejtését, hogy az EU-s pályázati pénzekből ezúttal csak közintézmény felújításra futotta. Azt azonban nem tudta megmondani, hogy ennek mi köze az elmaradt aszfaltozáshoz. Az más kérdés, hogy egy város, amikor fejleszt, mi mindenre fordít. Az én szórólapomon nem szerepelt, hogy felújítanak 160 millió forint egy iskolát, hogy bezárás előtt áll a városnak az uszodája, fürdője, hogy a bölcsőde megépítésre ilyen szinten kell áldozni. Javítson ki, a tévednék, ha jól tudom, ezek EU-s pályázati pénzek voltak. Ez igaz. Farkas a parlamentben nem brilliáns hozzászólásaival, hanem azzal a beadványával vált ismerté, amelyben a tiltott önkényuralmi jelképnek számító Vörös Csillag rehabilitációjának uniós lehetőségeire kérdezett rá. Tiszaföldvár vezetői nem csak utakat, emlékműveket is építenek. A szocialista városvezetés már azt is tudja, hol állítanak majd szobrot a harmadik világháború áldozatainak emlékére. Pont oda, ahol a lakosok egy helyi színművész rendező felajánlása nyomán Vas Albert emlékművet szerettek volna elhelyezni. Kijelöltek egy MSZP-s többségű bizottságot, aki erről tárgyaljon. A Hősök kertjébe szerettük volna, ahol van az első-második világháborús emlékművek. Elhangzott olyan is valakinek a szájából, hogy azért nem lehet oda, mert a harmadik világháborús emlékműnek helyet kell hagyni. Az MSZP-sek ide a város szégyenfoltjának számító, évekkel ezelőtt tönkrement benzinkút mellé képzelték el a híres erdélyi írószobrát. Azért nem került a Hősök partjára elhelyezésre, mert a Hősök parkja az történelmi eseményeknek állít emléket. Első világháborús emlékmű, második világháborús emlékmű. Orosz katonai sír? Nem, hát az orosz katonai sír az ott maradt, tehát nézze, az ott maradt, most nem, azzal most nézze, én nem tehetek arról, én nem is éltem akkor, amikor ezek a katonák meghaltak, még ön se gondolom, tehát a Donkanyarban is van a magyar katona, elesett magyar katonának síremléke, és gondolom azt is gondozzák. Én tudom, hogy gondozzák. Hát nem így döntsük már el, hogy a történelmet ne zárjuk le. Tehát a történelem nyilván folytatódni fog. És hát ha kell még oda egy emlékművet állítani? Igen. Hát nem, remélem, hogy nem tragikus eseményeknek állítunk majd. Nem kell ilyen emlékműveket állítanunk, ami Magyarország számára hát tragédiákat okozott. Tehát Vas Albert szobor nem, orosz katonai emlékmű viszont közpénzből felújítva állhat a Hősök kertjében. Mennyibe került ez, azt lehet tudni? Ez körülbelül 150 ezer forintba került. A Vas Albert emlékművet végül a református templom kertjében állították fel, a szocialista országgyűlési képviselő legnagyobb megelégedésére. Vas Albert emlékműnek megfelelő helye van, én úgy gondolom, a városban. Magánterületen? Hát ha a templom területe az magánterület, akkor így van. Az egyházé? Értem. Akkor jó helyen van, úgy gondolom, megfelelő helyet találtak neki. Nem tudok itt, hogy Tiszaföldváron József Attilának, Petőfi Sándornak, Arany Jánosnak lenne emlékműve. Nem gondolom, hogy a legelsőnek Vas Albertnek kéne lenni. Borza Attila szocialista polgármestert is szerettük volna megkérdezni. Polgármester úr, tiszteltem kis beszólás a hírtelevíziótól. Polgármester úr, legyen szíves, nyúljon a kamerához. De én kértem, hogy kapcsolja ki. Jó, kapcsolja ki, ne vegye, mert mielőtt nem beszélek önnel, addig nem vehet rá semmit. Jó. Följelentem a bíróságon, hogyha lead bármit is, arcképen. Uram, ez egy nyilvános rendezvény, ha jól tudom. Ön a nyilvános rendezvény részvételével, nyilvános rendezvényen való részvétele vállalja azt. Majd, ha ott leszek kint, jó? Most még magának. Milyen tévének? A Hír TV-nek, egy olyan tévének, ami nem az igazságot mondja, ugyanis Tiszaföldvárról a múltkoriban is nem igaz állításokat tettek közzé és mondtak el. Például? A Vas Albert emlékhellyel kapcsolatosan, vagy ha az illető úr elnézést kér a településtől, tőlem nem kell, mert én ismerem.
hogy a településnek melyik részén van, vagy hol van a város határa közepe, ha ezt tudja tisztázni, akkor én nyugodtan fogok önökkel beszélgetni, mert semmi olyan nincs. Értem, most Albertről nem ejtenénk hosszút. Na jó. Úgy sem hajlandó nyílni? Az úr elnézést fog kérni, jó? Tehát amikor azt mondja ő itt a tévében, hogy többet nem mond ön, ami nem igaz. Tiszaföldváron járhatatlan utak, száműzött emlékművek, megfélemlített emberek és elhallgattatott ellenfelek szocialista városa. A kis tiszazugi diktatúra melegágya 16 évvel a rendszerváltás után.